Sziasztok! Én Fanni vagyok. Én Mária vagyok. És mind a ketten az Anami programnak az oktatói vagyunk. Hogy mi az Anami program, azt a videó alatt elérhetőségeinket megtaláljátok, ott meg tudjátok nézni részletesen. És a mai témánk az élő élet lesz. Hogy ez mit takar, mit jelent, illetve Fannit kérdezem először, hogy számodra mit jelent, hogy élő élet. Hát első körben én avval kezdeném, hogy biztos láttatok már különbséget az emberek között. Tehát megfigyelhettétek, hogy az emberek kint az utcán, vagy akikkel találkoztok bárhol, nem ugyanúgy vannak. Vannak emberek, akik többször vagy általában úgy jobbkedvűek, vidámabbak, olyan, mint hogyha több energiájuk lenne. Vannak, akik meg már egész kicsi korban úgy összehúzódnak, olyan, mint hogyha úgy nehéz lenne nekik nap mint nap beleállni az életbe, teljesíteni. És hát igaziból arról beszélgettünk, hogy ez mitől is lehet, vagy miért is lehet, illetve mi az, amit mi hozzá tudunk tenni a gyakorlásunkkal, illetve minden egyes kiegészítővel. Igen, az egyéb eszközök. Igen, tehát ebből az előtérrel alapvetően, amivel dolgozunk. És hogy ez mennyire nem korhoz köthető. Mert vannak tényleg idősebb emberek, akik iszonyatos erővel bírnak, és csinálják az életüket vidáman, és pedig látszik, hogy nem arról szólt, hogy könnyű volt. És ez nem egy ilyen, most nem arra gondolok, hogy ez a nagyon kisimított bőr, hát amikor látszik valakin, hogy élet van mögötte, de valahogy mégis van egy vidámsága a lényének. Igen, meg egy kisugárzása, igen. Meg ereje, fénye a nehézségek ellenére. Igen, igen, igen. Mm. És hát, ahogy már említettem, vannak emberek, akiken nagyon látszik, hogy nagyon nehéz nekik. Uh-huh. És valami úgy nyomódik. És sokszor még a körülmények sem indokolnák, igen. Hogy miért húzódnak annyira össze, vagy miért vannak igen. Ilyen kicsit ilyen szürkében és összehúzódva. Meg egyfajta ilyen fogvatartottság uh-huh. érezhető. És ez szerintem úgy nagyjából már mindenki úgy megfigyelhette, vagy hogyha végig gondoljátok, akkor biztos, hogy találkoztatok már ilyen ebből és a másik verzióval is. Igen. És most, hogy hallgatlak, megint az jut eszembe, hogy megint mind a két oldalt képviseljük. Uh-huh. Ahonnan te érkezel, és te jössz, és ahogy te működsz most is az életbe, meg ahogy így mondtad ezt a visszahúzódást, itt meg inkább így magamra ismertem, hogy nekem meg volt egy ilyen behúzódásom. Igen, és már merem mondani, hogy volt, és el is fogjuk mondani, hogy mi minden változott, meg minek köszönhetjük, illetve még annyit most így eszembe jutott, hogy mondanám nektek, hogy mi a saját tapasztalatainkból mondjuk ezeket a dolgokat, ahogy az Anami program által így változunk, haladunk mi magunk, meg a gyakorlóknál is, hogy látjuk a változást, és ebből beszélünk nektek erről a témáról, és mondjuk el a tapasztalatainkat. De most visszatérek megint, hogy nekem ugye ez az összehúzódás is volt, és tényleg a körülmények sem indokolták, hogy miért vagyok így összehúzva, megfogva, beszürkülve, és te pedig ugye a másik oldalt, és én sokat tanulok Fannitól így látni a vitalitást, az életerőt, a könnyedséget, a nehézségek ellenére is. Tehát, hogy itt mi is mind a két oldalról közelítünk, de valahol középen meg fogunk érkezni az egyensúlyba, és erről beszélünk most. Hát az a lényeg, igen. Igen. És ebben az Anami program nagyon sokat tud segíteni, hogy a két oldal tényleg így összeközelítse, vagy ez egy rossz szó, tehát hogy közel hozza, összemossa, találkozzon a két oldal, a két jelleg. És szerinted, Fanni, mi lehet az oka, hogy van, aki könnyebben tudja venni a nehézségek ellenére, és van, akinek pedig sokkal nagyobb ez az összehúzódása, vagy szürkesége? Ezen gondolkoztam egyébként, mert nekem
Nekem mondjuk a hit az egyértelmű, ami engem mondjuk úgy mindig tovább lökött, és tényleg, és nem azért, mert könnyű. Tehát ez, lehet, hogy nem ez látszik kifele, de nem könnyű, és kapom a kérdéseket az élettől, a sorstól folyamatosan. De gondolkoztam az egyik nagypapám kapcsán ezen, mert neki is volt hite, de ő neki valahogy a hajtóerő egy kicsit másból volt, én azt érzem. És neki ez inkább egy ilyen vitalitás volt, meg egy ilyen örök vidámság, ami neki adott volt. És, de hát nyilván ezt a gyakorlással azért meg lehet közelíteni. Neki nagy szerencséjére ez adott volt, és kellett is, neki sem volt könnyű élete. De hát én inkább azt kerestem, hogy az nagyon jó, hogy az ember tényleg mindig tovább tudja dobni úgy hitből, fényből magát, és nem feltétlenül látszik az, hogy fogást talál rajta az élet. Az én esetemben ez úgy nézett ki, meg talán még most is ez az, amibe bele tudok ütközni, hogy az emberek azt hiszik, hogy ó, neki olyan könnyű, meg hát neki biztos tök jó élete van, meg úristen, és hogy nem feltétlenül így néz ki, és tehát egyfajta súlyt az ember szavainak, lényének, én ezt keresem, vagy kerestem, hogy ez meglegyen. Mert azért megfigyelhető az is, hogyha valakit úgy jobban nyomnak a körülmények, vagy egyáltalán amit hoz, ott megvan ez a súly. Mondjuk ott, ami nehézség az, hogy olyan, mint hogyha így bezárna. Tehát, mint hogyha egy ilyen börtön lenne az ember körül. Viszont ott súly van. Tehát ott a helyzetekben is súly van, meg az életednek is van egy súlya. És én nekem ez az, ami kihívás, hogy ez meglegyen. Hogy az ember, amit képvisel, amit mond, annak tényleg meglegyen a mélysége. Igen. Igen. És nálad, hogy nézett ez ki? Vagy mi az, amit te tapasztaltál? Nálam ez a könnyedség, ez úgy hiányzott. Ha engem valami nehézség ért az életbe, engem az elég úgy meg tudott találni. És elég soká cipeltem is magamba, és nyomott össze. De ez a súly is volt. Igen, tehát nálam valahogy igen, ez a súly valóban így kialakult ezáltal ebben a folyamatban. De hogy elkezdtem gyakorolni, és az Anomé programot használni, és nem csak a gyakorlás, hanem az egyéb eszközök, most ugye már vannak a hanganyagok, a víz, a kristályok. Valahogy ez a súly, ami így összepréselt, összenyomott, és egy ilyen kilátástalanságot, meg egy ilyen szenvedő hozzáállást adott az élethez, az valahogy leoldódik. És hát nagyon sokat változott. Én amikor így megismertem a programot, akkor hát már elmúltam 50 éves, és azért hát volt mit összeszednem az alatt, az 50 év alatt így súlyt, nehézséget, amit én azért nem tudtam olyan könnyen megemelni, meg úgy tovább haladni, lendülni. És volt még egy dolog, amit így megtapasztaltam, hogy én azért már a testnek az öregedését, vagy elmúlását. Mert én úgy gondolom most innen látva, nézve és tapasztalva, hogy az élet akkor tud igazából még élőbbé válni, hogyha az elmúlás is a megfelelő helyére tudjuk tenni, kezelni. Igen. Ugye ez az elmúlással kapcsolatban is rengeteg félelem van, bennem is. Tehát nagyon rettegtem az öregedéstől, hogy megőszül a hajam. Pedig milyen jól áll. Állandóan, tehát én már elég korán elkezdtem őszülni, a 30-as éveimben, és csak egy pici ősszál volt, már rohantam korrigálni, hogy az ne látszódjon. És hát ez mennyi mindent akar ilyenkor az ember takarni.
mennyi minden van ilyen, tehát félelmek, elutasítás, visszautasítás, nem akarok vele foglalkozni, nem akarok róla tudomást venni, és bennem még az öregedéssel kapcsolatban volt egy ilyen bizonyos lenézettség is. Mm. Hogy ahát az öregek, tehát az idősek, tehát annyi minden dolgozik bennünk, igen, aminek az energetikája ott van, és meghatározza az életünket, hogy azt most könnyedén tudjuk vinni, vagy súlyként összepréssel összenyom. És én most csak itt egy pár szót szeretnék még az elmúlással, és inkább konkrétan most az idősödéssel, az öregedéssel kapcsolatban, amit megtapasztaltam, hogy 50 éves elmúltam, és bizony én már éreztem a testemben ezeket a változásokat, hogy lelassul a testem, hízik, deformálódik, nem olyan rugalmas, dagadnak itt-ott a végtagjaim, a lábaim, jelentkeztek már kisebb egészségügyi problémák, tehát egyszerűen már jelezte a test ezt az elmúlást. És én az Anami programban nem ezért jöttem, hogy fiatalodjak, hanem teljesen másért. Én egyáltalán itt akartam maradni ebben a világban. És ez egy ilyen mellékhatásként jelent meg, hogy a test elkezdett regenerálódni. És nem csak, hogy regenerálódni, hanem megfiatalodni. És ezt én most nagyon-nagyon élvezem, tehát és tényleg így saját tapasztalatból tudom mondani, hogy mindazáltal, hogy ezek a félelmek lekerülnek a gyakorlás által és az eszközök által az emberről, mintha egy ilyen börtönből, egy ilyen rabságból vagy fogságból kiszabadulna. És valami helye lesz valami más minőségnek, valami fénynek, ami tényleg energiát, vitalitást, kisugárzást, fényt, valami más minőséget ad, mint ahogy előtte, ahogy működtem. És hát ez nagyon jó érzés, ezt így megtapasztalni. Hát ezt szerettem volna így a saját tapasztalatomon keresztül így elmondani. Jó, hát nyilván én arról, tehát én most leszek 39, én nem éltem még meg azt, hogy milyen az, amikor tényleg elindul ez az idősödési folyamat. Bár mondjuk azt látom a világban, hogy azért 39 évesen is már azért máshogy tud egy test néha megjelenni, mint amit mondjuk magamon látok. Mondjuk nekem most se célom, meg nem is ezt figyelem magamon, hogy most megjelenik egy ránc. Amikor egy összhajszálat fölfedeztem, én örültem neki. Mert én azt érzem, hogy az idősebb kornak is megvan a maga szépsége és bölcsessége, és nyilván megjelenése is. És hogyha az élő, akkor az egy nagyon szép dolog, mert az nem az, mert azért különbség van a között, amikor egy test így összeszikkadt kicsit, és így távozik belőle az élet, vagy tényleg az van, hogy nem működik úgy, nem annyira rugalmas, de azért lehet látni a világban olyat is, és ebben az Anami program is, ahogy már is említette, nagyon nagy segítség, hogy ez a folyamat ne így menjen végbe. Igen. Nyilván egyfajta kor, az látszik, mert pont ez a lényeg, hogy ez a súly. Igen. Mert azért megéltük azt, amit megéltünk, és megtapasztaltuk azt, amit Igen. megtapasztaltunk. És én is épp ezthez szeretnék így csatlakozni, hogy nem arról van szó, hogy nem megy el innen az ember. Mert az anyag az arról szól, hogy az mulandó. De a gyakorlással valahogy ezek is a helyére kerülnek. Tehát az ezzel kapcsolatos félelmek, dogmák, hiedelmek egyszerűen leoldódnak, és helyére kerül az, ami odavaló. És ettől sokkal jobb ez a felszabadultabb, ez az áramlás. Tehát egy más minőség tud megjelenni, amit az előbb is mondtam. Illetve még csak annyit szeretnék így magamról, hogy én sem azt várom, és nem akarok tinédzser lenni. És nem is azt várom, hogy itt most egyre fiatalabb
legyek, hanem ez a kor, amiben vagyok, hogy ezt a teljes fényében tudjam megélni, és nem, tehát tisztában van ilyenkor az ember önmagával, a korával, nem úgy akar viselkedni, és nem is akar visszamenni 10-20 évesnek, de akkor is ennek a kornak is megjelenik, van egy fénye, egy kisugárzása, egy ereje, egy energiája, és mi azt tudjuk ezzel megmutatni, hogy ebben minőségben, hogy igaz, hogy halad előre a kor, meg idősödik az ember, így számtanilag, de mégis megmarad valami erő, és egy életminőséget kapunk ezáltal, egy újfajta életminőséget, mint amit eddig láttunk, akár otthon a szülőknél, vagy a családnál, vagy a környezetben, hogy arról szól az emberi lét, hogy itt megöregszünk, aztán meghalunk. Itt valami más minőségben fog ugyanez megtörténni. Igen. És hát beszélgettünk ugye arról, hogy ugye miért van ez a más minőség, tehát ennek a rezgéséről, hogy ezek az adott különbségek is, ezek alapvetően arról szólnak, hogy tényleg hogyan kapcsolódunk ezekhez a különböző rezgésekhez a világban, mert amit mi itt csinálunk, hogy a gyakorlatokon keresztül, vagy ugye a kristályokon keresztül, ugye kapcsolódunk ehhez az élő energiához. És minél inkább az ember tud kapcsolódni, minél inkább az ember közel engedi magához, beszippantja minden sejtjébe, annál könnyebben növekszik ez a rezgés szint. És annál kevésbé van egyfajta fogása annak, ami ugye a félelmek, harag, dű, sértettség. Igen, azok a dolgok, amik ilyen kis tappancsként ott húznak minket a különböző helyzetekben. Igen. És amit ugye mindig meg kell emelni. Igen. És ez a gyakorlás, ezek az anyagok tényleg nagyon hatékonyan közvetítik ezt az élő energiát, és hát körbevesznek minket. Igen. Kívül is, belül is. Kívül is, belül is, igen. És hát nagy segítség. Mert nyilván az a cél, hogy az ember ezt meg tudja lépni, meg tudja ugorni, de ahhoz, hogy ez meglépődjön, meg legyen ugorva, ahhoz be kell járni ezt az utat. Tisztogatni kell. Mondjuk ehhez ugye nagyon jó a gyakorlás, ugye az egy intenzív, ilyen kicsit néha olyan karcos is, ahhoz, hogy ezt a körbeöleléseket megéljük, ahhoz meg nagyon jók ugye az eszközök. Igen. Mert azok ugye lágyabban tudnak hozzánk kapcsolódni. Igen. De mindenképpen segítik, hogy tényleg egy magasabb energiaszintre jutva, élettelibb, ragyogóbb. Boldogóbb, ragyogóbb, a nehézségek ellenére, és mégis egy ilyen sugárzó életet tudjunk, egyszerűen egy más minőséget tudjunk megélni, mint amit eddig. Mert hát nagyon nem mindegy. Tehát nagyon nem mindegy, hogy az ember honnan közelít, honnan néz rá a helyzetekre. Azért sokkal nagyobb szabadságot jelent az, amikor... Hát azt én nem mondhatom, hogy ez a mindegy mi van, tehát én azt azért nem ismerem, de azt azért sikerült már szerintem mindannyiunknak, mindkettőnknek így többször megtapasztalni, hogy jó, van egy nehéz helyzet, az ember úgy kicsit szívja a fogát, meg úgy megéli annak a fájdalmát, amit az fölhoz, de utána van lendület tovább menni. Igen. És nem azt, hát amit régebben lehetett tapasztalni, én ugye említettem, hogy nekem könnyebben ment a hit, de mondjuk ezt az energiavesztettség állapotot azt ismerem. Amikor az az érzése az embernek egy helyzetben, hogy itt csorog, valahol valami folyik. És hogy egy helyzet ez ne ezt jelentse. Hanem az az erő, az maradjon. Tehát az a kompaktsága az ember lényének, az megmaradjon.
Igen, tehát hogy egyrészt mondtuk, hogy segít abban, hogy ezek a félelmek, ezek a visszahúzódó erők, energiák le tudnak oldódni a gyakorlással, illetve a program segítségével, és ugyanakkor felélet bennünk egy olyan erő, amivel bele is tudunk állni azokban a nehézségekbe, és ott tudunk lenni vele, és végig tudjuk vinni a folyamatot. És meg tudjuk élni. Igen. És ez pedig adja a tapasztalást, és ez adja a mélységet. A mélységet. Igen. Jó, van Jó. még valami, amit szeretnél így elmondani? Szerintem elmondtunk mindent. Uh-huh. Én azt érzem. Jó, hát és nagyon szépen köszönjük, hogy meghallgattatok. Lesz folytatás, ha felkeltettük az érdeklődéseteket, akkor nézzétek a YouTube-ot. Lájkoljatok minket, keressetek minket a social media felületeken. Igen. És hát várunk benneteket természetesen a program részeként is, tehát ott már mint hogy gyakorolni, és kipróbálni, és használni, és itt lenni Igen. ezzel a programmal. Igen. Ebben a programban. Gyertek, várunk benneteket. Sziasztok! Sziasztok!